hát ez nem akkora hátrány. Tehát megnyerték a kikkesek a pisztolykört, és most pedig itt vagyunk már a második körben, ahol ráforszolni. Nem forszolt rá ugyan a Reason, ugyanis szerintem nem bombaplant se volt, de minek Cobblestone. Láttuk már egyébként Overpasson is, hogy szeretnek ekózni. Gyakorlatilag az első néhány kört végig ekózták a Reason-ösök, mert minek fegyvereket venni. Gondolom, hogy AWP-t szeretnének, meg full settákát gránátokkal, nem pedig az ilyen Galileo típusú gépkarabélyal kiegészített vásárlásokat. Úgyhogy inkább maradtak a P250-eknél, illetve a Tech 9-esnél ugye Handen. A Farmer közben itt megölte Handent hosszún, és most pedig Zen elé ugranak be az emberek, plusz 900 már is Zen zsebében, plusz 1800, így kell lesz, 2 gyorsság a Mag 7-essel. Fejenként $900 a zsebében most már itt Zennek, de Farmer közben itt Mévet megölhetné majd a Famasszal, így van, be is fejezi a kört, így gyakorlatilag Zen és Farmer 2 tölt, még ugye Flash pedig 1-et. 2-0, így egyből az állás, és gyakorlatilag még egy ekókör fog most következni a Reason-től. Hogy ekózzanak csak, nem? Tehát igazából legalább így több kör lesz nálunk. Igen, valószínűleg azért erőltetik most ezt a dupla ekót, hogy egy erőteljesebb első fegyveres kör tudjanak majd mutatni. Tehát kezdve azzal például, hogy gondolom AWP-vel szeretne itt Yugi a következő körben, míg a mi oldalunkon nem biztos, hogy meg fog jelenni. Hát főleg akkor nem, hogyha nem vesztünk embereket, mert akkor teljesen felesleges pénzkilobás lenne. Inkább farmolunk a famaszokkal, meg az MP7-ekkel, és Yugi 18. Burstfire-rel már meg tud tölni Farmert, de valószínűleg ő is pillanatokon belül el fog hullani Tabuval együtt. Így van, bár Tabu még itt egy kicsit tud futkosni, még kielvezzi az utolsó pillanatokat, de mostanra ő is a temetőben, tehát a kötelező 3 kör az megvan. Az megvan, és ugye most jön az első igazi vásárlós kör, és nézzük Yugi pénzét, nincsen pénz egyszerűen AWP-re, amint hogy van, de nem teljes kevóval és gránátokkal. Megvette az AWP-t, de nem lett ugye full kevlál, és azért 2 fakítója van csak mellé. CZ-t sem sikerült mellé venni semmilyen nagyobb kaliberű pisztolyt. Úgyhogy végül is egy kicsit gyengébb AWP-vel rendelkezik a Reason. Farmer pedig hibázik, de kár volt ezért, ez most meg lehetett volna számára, és másik lövésével se talál el senkit. Talán majd Nofi nagyon közelre jön megint a Famasszal. Handen ott ugrál, most látta meg Nofir, de ez már kicsit késői. De majd talán Farmer az AWP-vel centiken múlik, de megijed, hogy nem esetleg valaki föntről fog majd érkezni és megkerüli őt, úgyhogy vissza kell menni az eredeti pozíciójába. Majd Nofi segít szerintem neki, Nofi igen megjött most már. Ketten védik ezt az A hosszút, meg fog halni az első védőnk, majd a második is elhullik, Config és Tabu tör be A hosszún, és gyakorlatilag már lassulnak is előre a Reason játékosai gyors előrenyomulással reagálnak erre a dupla entryre. Ott van a harmadik entry flag is most már, lehet, hogy innen menekülni kéne a fegyverek kimentésével, vagy nem tudom, Deadfoxek miért próbálkoznak még. 2v4 gyakorlatilag esélytelen szituáció, főleg úgy, hogy ennyire kiszorultak füstökkel, kiszorították ugye a Reason játékosait, akik magyar játékosokat, úgyhogy ez 3-1, meg lesz az első kör a Reasonnek eléggé korán itt most Cobblestone-on. Hát ez egy érdekes döntés volt a részünkről, hogy dupla AWP-vel vágtunk neki a körnek. Ugye én ezt pont próbáltam is így elemezgetni még az anti-echo kör során, hogy szerintem teljesen értelmetlen rávenni. Annak ellenére, hogy Yugi-tól várhattuk, hogy ráveszi. Hát legalábbis Rép, akarom mondani Farmer, nem tudom miért. VP-zett, kinézett ugye hosszú, 4-ből 4 lövést elhibázott. Nagyon megy neki a játék a mai nap során, de nem VP-vel, tehát teljesen értelmetlen volt ennek most a rávásárlása. Gondolom A meg B lerakóra is akartunk rakni egy-egy VP-st, hogy azzal esetlegesen a hosszúról érkező terrorokat jobban le lehessen fedni, illetve az offenzívákat, de ez most egy kicsit butaság volt. Mindenesetre Deadfox ki tudta hozni a VP-t, Flash az M4-est, úgyhogy tudtak dobálni, akinek nem volt esetlegesen pénze, és Tabu lábon is lett lőve egyébként. Merre jár Tabu? Drop zone-ban. Annak ellenére, hogy ő 18 HP-re került, azonban mégis Reasonnél van a entry kill. Ugye Zen eddig nagyon sikeresen fogta ezt a leugrós zónát, gondolok itt a Dignitas elleni mérkőzésre. Ugye ott bemutatott nekünk egy észt egyszer, 4 Mag 7, illetve egy Tech 9 kill-lel. Ugye az előbb láttuk, hogy a Mag 7-ezés az most a Reason ellen is ment, úgyhogy itt szépen tudja farmolni a pénzt, miközben éppen Farmer az, aki
vissza tudja végre lőni a dánokat, és egy fél percnyi ember hátrány után most sikerült egalizálnunk. 4v4-ben kell tehát támadniuk, és füstön keresztül mennek be A hosszún. Úgy döntenek, hogy ez így jó lesz. De annyira nem lesz jó, mert Farmer, illetve Flash is át tudott rotálni. Hú, mondjuk Tabu érkezett hosszúra, és 2 embert is likvidált Yugival együtt. Jó lesz ez, Flash megölheti majd most Tabut, csak pont Tabu most fog majd mindjárt kinézni, Flash meg is látta, és el is lőtte magát, hogy Tabu még egyszer nem fogja ezt hibát elkövetni. Yugi pedig ott van doboz mögött. Gyakorlatilag Flash valószínűleg meg fog hamarosan halni, eltrapolta magát, meghal. Az első T, majdnem meghalt még Yugi is az AWP, az abban jobb helyzetben van. Kinéz, és le is lövi végül a Reason játékosa Flash-t, úgyhogy így megvan a második körük is, és egy kis szünetre fogunk most, ahogy látom, itt elmenni, úgymond, mármint mi nem, de úgy, hogy a játékosoknak kell egy kis szünet. Zen kérte be ezt a bizonyos pauz, nem tudom, hogy minek köszönhető ez, esetleg valami lag probléma van, vagy kis taktikai megbeszélés, de hogy látom, igen, Mév ment el valahova, egészségügyi szünetre, úgyhogy így ennek köszönhetően várunk egy kicsit még a mérkőzés folytatására, de én úgy gondolom, hogy ezért ez még belefér, tehát kárpótol minket a mérkőzés ezért. Ez amikor kellene, ugye akkor lenne egy DAS 2 is azért mappulva, de reméljük, hogy nem fog kelleni, és le tudjuk itt fejezni majd ezen a pályán itt a mérkőzést. Meglátjuk. Mit gondolsz egyébként egyelő a kik teljesítményről, illetve a Reason támadásairól, mert elég jó támadnak egyébként. Hát igen, ugye a kötelező 3 körünk az meglett, azóta most az elmúlt 2 kör a Reason neve mellett. Most éppen a pénzügyi helyzetünket elemezgettem, itt vizslattam, hogy rá tudjuk-e venni. Ugye Flash rá tudná venni, Deadfox tud egyet dobni, ő is ráveszi. Lehet, hogy erre meg kéne próbálni. Ráforszolni. A Reason egyelőre igen, ezt a B-t erőlteti, amit a Dignitas elleni mérkőzésen már elemezgettünk, hogy ez a B ugye gyorsan be lehet menni, de gyorsan meg is lehet halni. Ez ilyen 50-50 ilyen pénzfeldobásos rás. Egyébként azt nézem, hogy Deadfoxnak neked is terrorista kinézete van? Nem, az GoTV bug lesz, csatlakozz újra a GoTV-re, nálam most normális. De tegnap például valaki láthatatlan volt. Ez nagyon jó. Igen, még volt is ilyen régen, hogy a nagy, hogy is hívtuk őt, a nagy áruló, aki ott terrorista öltözeteket vett föl, igen, néha volt ilyen bug, és jót fánoltunk rajta, úgyhogy csak egy bug szerencsére. És egyébként újra csatlakozok a GoTV-re, mert nekem is van egy kisebb hibám, illetve beírok egy-két parancsot, mert ugye újra kell indítanom a játékot, és ezek a parancsok eltűntek. De most már ez meg is történt, úgyhogy és jöttünk, tehát ugye még mindig pauz van, úgyhogy még várunk a folytatásra. De ezért egyre több stream van egyébként, ahogy látom a mérkőzésre. Most már van orosz stream is, orosz kedvenc barátainknak, illetve angol stream is lett most már Rahim kollégánktól, aki egyik legviccesebb angol kommentátor, én úgy gondolom, és jót lehet röhögni, ahogyan kasztol, ugye. Babám, meg így sok megmozdulással. Kukukill. Igen, ő az. Tehát ő ugye, aki most még adja ezt a meccset. De vannak azért itt még jó mérkőzések, ahogy látom. Még a felhozatal van. Na, tényleg, ameddig szünet van, ránézik erre a Kopenhágából Spenta találkozóra. Már nincsen szünet, ahogy látom, elkezdtek vásárolgatni. Úgyhogy meg is van, már megy is a 6. kör, most már élő is, de nyugodtan még nézel rá, ugyanis még nagyjából semmilyen akció nem történt, de mind a két csapatnak full szettje van, volt még pénz nálunk is azért megvenni a 3 fegyvert és a 2 pisztolyt, de szerencsére azért mármint úgy full szett, hogy vannak gránátjaink és kevlárjaink, tehát senki nem maradt ki így a vásárlásból, tehát mindenkinek volt valami legalább pénze. Úgyhogy Fox közben meg is az első fegezőautók ránk elő elmaradt most, de ettől függetlenül ennek örülünk, ugyanis így emberölnyben már is a kick, és lehet, hogy ezzel a killel most tudjuk szerezni majd ezt a kört, ugyanis Leugrószválon pedig majd Zen várja az érkezőket. Tabu viszont meglepi Zent, egybe ott van a válasz, 4-4 ellen szituáció, ismét egalizáltak. A dánok nem hagyták sokáig élni ott Zent, Deadfox ugye figyeli B hosszút, Flash pedig Leugróra váltott át, illetve Nofil is a két lerakóhely között
mászkálódik egyelőre, miközben a farmer pedig elhosszú teljesen nyugodtan el van, tehát gyakorlatilag semmitől nem kell tartania. A bombás játékos egyébként B irányba megy, most megérkezett Handen, és meghallotta a CZ hangját, tehát tudja, hogy például farmernek, legalábbis nem biztos, hogy tudja, hogy farmer van itt, de ott lévő játékosnak ugye csak pisztolya van. Úgyhogy elképzelhető, hogy most csapattársait majd el fogja rángatni állarakó fele, sőt biztos lehet, hogy Leuroszobába igen ki fognak ugrani A felé, és ott fognak majd menni ára, ott várja őket Nófirnak kell mind a kettőt megölni, nagyon szép teljesítmény ez most Nófirte. A bomba is ott van, nem szabad elmenni innen most. Gyakorlatilag ez egy vert pozíció a Reason számára, ez egy vesztett kör, innentől kezdve menteniük. Lehet esetleg ugye a fegyver, de más nem. Főleg úgy, hogy 2 AP-ja volt Handennek, tehát így meg is van a negyedik köre. A Kiknek ez egy nagyon szép teljesítmény volt most ott Nófirtől. Nagyon kellett is ez a 2 kill ott, mert hogyha ott átmentek volna a terroristák, gyakorlatilag le is mondhattunk volna a körről, az egy 4v3 szituáció lett volna onnan, és azt onnan visszafoglalni 3 emberrel áll lerakót, kizárva mindennel, ugye azért az eléggé nehéz lett volna, úgyhogy ez így 4-2, nem is kell beszélnünk a múlt idejű feltételes kijelentésekről, jön a 7. körünk. Az AWP ott maradt Júj kezében, újra tudta vásárolni. Most megtartotta de az előző körből. végigfutunk itt a... Farmer ott még akár többet is tudott volna ölni. Minden esetre az entry megvan és sikerült is túlélni itt a párharcot. Nófir az, aki egy heggel kisegíti hajtársát, jött segíteni Farmernek. Hát lehet, hogyha nem érkezik Nófir, akkor könnyen elhullott volna itt a hosszú védő Farmer, de minden esetre ezzel a dupla entryvel elég közel hoztuk magunkat az újabb körgyőzelemhez. Yugi sokáig tartott ott azt a középső részt AWP, és pont akkor vette le a zoomot, amikor Dead Fox megjelent, úgyhogy szerencsénk volt most itt. De hát ugye szokták mondani, hogy a jó csapatnak szerencse is kell, bár nem biztos, hogy pontosan idézek, de valami ilyesmi van. És úgy néz ki, hogy Fortuna most mellénk állt, de kellenének a fregelések is, mert hogyha nem jönnek, akkor majd a Reason-ösök válaszolnak, ahogyan most Tabu is tette. Farmernak jó a pozíciója, megvan a második frege is. A kör során a harmadik ugyan nincsen, hiszen Yugi éppen itt érkezett már mellette. Yuginak megvan flash is, de csak a lába, és blokkokkal próbálta befejezni, és háromfele nem tudjuk megölni Yugit. Na most végre flashnek sikerült revansot vennie a láblövésért, 5-2, és most van az, hogy ekóznia kell a Reasonnek. Egy kisebb közérdekű információ közben. A Copenhagen Wolves Penta mérkőzés első pályája hosszabbításba torlódik át, tehát lesz egy kisebb hosszabbítás ott, úgyhogy a következő ellenfelünk valószínű, ugye egy 2 csapat közül fog eldőlni, de azért akartam ezt mondani, hogy valószínű lesz egy kisebb kis csúszás, hogyha esetleg mi 2 pályával végzünk, mert mi végzünk 2 pályával, ők meg az első pályával sem, még hosszabbítás van rajta, de hát majd meglátjuk, hogy mennyi időt kell majd várni az ellenfélre, de Nófir közben lehet nem is nagyon nagy baj egyébként azt, hogy tudunk egy kicsit készülni ugye az ellenfél játékából, miközben már itt gyakorlatilag megint egy mészállást láthatunk. Pontosan is láttuk, mert Nófirt néztük az Otokvának köszönhetően, de ettől függetlenül is 6-2, nincs mit mondanom erre. Berohantak, gyorsan meghaltak, ez volt az elgondolásuk, és végül is teljesült is a kívánságuk, tehát gyakorlatilag valaki 3-at ölt, ahogy láttam, úgyhogy szépen lehozta ezt a kört megint a Kik, és 6-2, egyre eléggé boldogok lehetnek most itt a magyarok, ugyanis szépen hozzák itt a köröket. Minden esetre azt még megérzhetjük, hogy az a probléma, hogy van pénz egyébként fontosan Yuginak egy AWP-re, és azért Yugi az AWP-ben néha-néha eléggé szép pozíciókat vesz fel, és megint ugyanazt a pozíciót tartja, tehát a Dead Fox ugye az előbb ott volt, de most szerencsére nem ment veszélyszobának a lépcsőjére. Yuginak nem adtunk egy elsőfleget, és megint egy offenzívára áll fel itt a csapat. Nem tudom, hogy Dead Fox egyedül van, nem Nófir van egyedül itt áll, de ez nagyon nagy hiba most akiktől. Gyakorlatilag egyedül kell védekezni, és ha Yugi kiszedi őt, hát nem Yugi, Handen az instant fejlövést választja eszközéül, és így gyakorlatilag üres az állerakó. Gyakorlatilag üres az állerakó, 4v5 szituáció, szerintem meg se kell ezt próbálni, mert ez ilyen lehetetlen szagú, tehát ez így mentik is a fegyvereket, igen, a kikkesek. Ezt nem is értettem még kedbeztekkelni 4 fővel B-re. Ez így 6-3. Megvan most már fele annyi köre ugye a Reasonnek, mint a Kiknek. Még The Farmer majd próbálkozik itt néhány exit fraggel, de más nem fog szerintem tudni itt ebbe a szituációból kihozni.
Hát Echo itt a kör kis lett volna, térképen. akkor még azt mondom, hogy a 4 főzteknek van érte. Közben egyébként hosszú lesz majd igen esemény, ahogy láthatjuk. Zen mondjuk még meghal itt. Lehet, hogy még Flash is itt a kőszikla, nem biztos, hogy egy jó menekülőhely. A Farmer is elhullott még itt a végén, tehát 2 fegyverünk maradt csak. Nagyon nagy hiba. De van még pénzünk szerencsére újra pótolni ezeket. Bár lehet, hogy Farmernek nem jut, vagy dob, no fear. Nem, valaki végül tudott dobni, ahogy látom, de azért nem maradt túl sok pénzünk. Legalábbis valakinek ugye 1000, többségnek ugye 1000, egyedül Flashnek van sok pénze. Tehát ha tegyük fel, még egy kört elbukunk, akkor még esetleg ilyen force, két pisztoly, 3 fegyver még összejöhet. Yugi megint az első frag. Ezt mondtam, hogy Yugi az, aki tényleg annyira agresszív AVP-s, hogy folyamatosan övi az első frag, hogyha arról van szó, úgyhogy gyakorlatilag megint ember hátrányban vagyunk, 10 másodperccel a kör kezdete után, megint ember hátrányból kell folytatnunk, és megint leugró szobába fognak jönni. Flash, a magyar kapitánynak kell most helytállni, nagyon-nagyon fontos kör, tényleg az egyik legfontosabb kör most így itt az első fél időben, és egyszerűen a reakcióidő nem volt jó, nagyon lassú volt most itt Flash, és nem tudta egyszerűen ezt most így az ő oldalára billenteni, és így gyakorlatilag kettős emberőnyben van a Reason. Most még mindig fennáll a kettős emberőny, annak ellenére, hogy Deathfox ölt egyet, és gyakorlatilag egyedül maradt most már csak No Fear 1v4 szituációban, menti is a fegyverét. Hát ha kihozza az M4-est, akkor lesz pénz ugye még egy ilyen körre, tehát úgy ahogy mondtam, 4 fegyver, 1 pisztoly, esetleg így, hogyha No Fear kihozza ezt a fegyvert. De utána már bajok lesznek, és pont ugye akkor lesz 6-6, hogyha a Reason most ezeket a köröket megnyeri, ugye, amiket mondtam, akkor már 6-6 lesz, és az a 6 kör a Reasonnek már elég lehet egy jó fél időhöz. Lassan akiknek itt most lehet kicsit elkényelmesedtek, mert tényleg ugyanez volt a Dintes ellen is, azt simán megnyerték, mondhatni, hogy a 16 hétre Cobblestone-t, és most meg itt azért picikét, mint hogyha tényleg leeresztettek volna, én úgy látom. Nem tudom, te hogy vagy ezzel. Hát igen, most itt az elmúlt körökben inkább a Reason mutatott magabiztosabb teljesítményt, vagy nem is tudom, hogy fogalmazok, de ha ránézel igazából a táblázatra, akkor hoztuk a telező köröket, utána hoztak 2-t, megint mi hoztunk 3-at, megint hoztak 2-t, tehát itt most lehet ilyen sormintát akarunk mi követni, és direkt engedjük ezeket a 2 köröket nekik, hogy szépen nézzen ki itt a győztes-vesztes köröknek a kirajzolása. Tagóék már egyébként közel érkeznek itt leugró szobánál. Nem találnak ott szerencsére senkit, de egyébként Zen van ott. Most fog kinézni. Jaj, nem kellene nekik ott kimenni. Nagyon nem kellene ott neki kimennie, mert ketten várnak rá. Heget legalább kicsalta a terroristáktól, ez jó. Viszont tudják így a pozíciót is le is ugrott Tabu. Akit még jó volt a pop flash, de ez nem volt annyira nagyon nem volt nagyon szerencsés, ugyanis Zen pont elment onnan, pedig a gránát jó lett volna. Na, nézzük, megint egy B offenzív, nagyon sokan jönnek le szobából, illetve a B folyosóból is rengetegen jönnek. Deathfox várja az érkezőket B folyosóról. Sajnos nem sikerült csak egyet leszednie. Megérkezett most már az átotállásunk is, itt van minden játékosunk gyakorlatilag Bélerakó mellett. Most jönnek le szobából, nagyon jó, Zen bevakítva is lő egy ember, de még mindig ember hátrányban vagyunk. 1v3, No Fear egyedül mit tud tenni AVP-vel. Jönnek szemből, illetve kerülnek közben hátulról rá. Még mindig él No Fear. 1-1 ellen. Yuginak egy AVP-je van. Gyakorlatilag itt a helyzeti előnyünk. Jaj, de kár volt érte, hogy mozgott éppen, és így nem volt pontos a lövés. De legalább lecserélte az AVP-t, Yugi, erre jó volt. Most már nincs VP-je, és még a bomba sincs ellen. Hát ha azt most leszedi ott, No Fear már pedig majdnem meg volt neki 34 HP-ra. Lecsökkentette Yuginak az életpontjának a számát, így viszont 12 a 34 ellen megy le, a bomba nincs nálunk, Hack sajnos, pedig nagyon jó lenne most oda egy nagy robbanóerő gránát, jövünk közben egyébként oldalról már, nem fog ránk nézni Yugi, micsoda clutch No Fear-től, 3 embertől meg 1v3-ból hozza vissza számunkra a kört, gyönyörűn volt ez a kör is megint No Fear-től, már volt egy ilyen egyébként, amikor ő hozta össze nekünk a kört, és megint gyakorlatilag rajta múlott itt most minden, de szép játék volt. 7-4 így már az állás. Pont a legkritikusabb kör egyébként, mert ekkor körünk jött volna, hogyha ez nincsen meg. Egyébként így is megnézed a pénz, züket a játékosainak, gyakorlatilag famaszt is eszközölnünk kell, sőt, Flashnek még nagyon famaszra sincs pénze, így most dobott neki valaki, a No Fear dobott neki egy fegyvert, és nézd, a No Fear inkább a 5-7-t választja, inkább Flashnek adott egy fegyvert a magyar kapitánynak. Gyakorlatilag nyertük a kört, és meg így se állunk túl jól gazdaságilag. Nem, de legalább vissza tudtuk állítani ezt a 3 körös differenciát. És igazából, hogyha hozzuk ezt a kört, akkor viszont éppen a Reason az, akinek ekóznia kell, őket kényszerítenénk egy vásárlás nélküli körre.
És valóban egyébként No Fear, igen, odadobta Flashnek azt az M4-est, úgyhogy igazi csapatemberről van szó, amellett, hogy kitűnően tud klatcsolni. Ugye ezt eddig is tudtuk róla, most ismét bebizonyította ezzel az 1v3-mal. Ugye ehhez hasonlót láttunk egyébként a Dignitas ellen is, csak akkor Farmer volt, aki lehozott egy 1v3-at. Na de közben egy dupla entry sajnos most a dánok részéről, úgyhogy lehet inkább az Echo, az nekünk kell majd. Minden esetre No Fear 1v4, hát ez most nem lesz egyszerű. Hive7-nel ezt most sajnos nagyon szépen megcsinálta a Reason magának csapatként, befutottak teljes, ha jól láttam, egy teamész. Nem, valaki kettőt tudott lőni, de majdnem egy teamész tudtak összehozni végül. Ez viszont nekünk rossz hír, ugye ez a folyamatosan visszatérő nyerték-bukták szituáció figyelmet meg ismételtem. Ugye $1400 bónusz mellett most nem engedhetjük meg magunknak, hogy bármit is rávegyünk pár $100 pisztolyokon felül, amik jelen esetben a $300 P250-ek. Úgyhogy ebből könnyedén most egy 7-6 lehet. Ha jól emlékszem, a Dignitas ellen 12-3-at tudtunk védeni, úgyhogy az egy elég erőteljes CT oldal volt akkor. De Reason ellen ez a 7-6 egyelőre most közel sem annyira jó. Mi meglepő. No Fear az, aki 1v5-ben maradt közben egyébként. Ugye most mennyit is? $1900 fogunk kapni. Tehát rá tudjuk venni. Szerintem Dead Fox kezében még az AWP is megjelenhet. Azt a mindenit. Yugi közben falon át leszette, de úgy, hogy először meglőtte, besebzett Zen, besebzett, így vérzett is a fal tiszta izélet, vér, és még egy odalőtt Yugi, és meg is ölte vele. Gyakorlatilag tippelt egyet Yugi, nem is látta, hogy ott van, lőtt oda, hallotta a hangból is, hogy fröccsent a vér, hát akkor még egy odalőtt, és meg is ölte. No Fear. Hát ez szép Vac volt. Hát most mehet a chat spam Vac. De közben mennek rá megint Zenre, leugrosztovából héten Tabu és Config már megint néz, meg megint megszedik az entryket, hát gyakorlatilag összes körbe ezt csinálják, valamit csináljunk meg, egy stop táblát rakjunk már ki oda, megint be fog menni Zen, és gyakorlatilag még ott vannak hárman, nem kéne tovább erőltetni ezt, vissza kéne vonulnia, miközben egyébként Dead Fox plantról került kikergetésre, nagyon jött ott elől talán Maeve, igen, Maeve volt, aki elkergette plantról Dead Foxot, Zen pedig 22 HP-val gyakorlatilag meg is halt repülő is a koporsójába a többiek után, mármint Flash után, úgyhogy megint egy 3v4 szituáció, és nagyon The Farmer az nem tudom mit keres még elhoztunk, de gyakorlatilag mindenki itt van bén a terroristáktól, jönnie kéne már, mert csapattársai bajban vannak, Dead Fox egyedül 1v4-ben itt bén, ugyanis The Farmer teljesen messze van out of position, hogy szoktam mondani, tehát tényleg gyakorlatilag pozíción kívül van, és meg is halt közben Dead Fox, egyedül Farmer érkezik most, de nem értem, mire várt eddig. Már mentenie kell a fegyverét, ez így 7-7. Nem áll, hogy a saját pályánkat el fogjuk veszíteni, azért még ott azért még nem tartunk, de akkor is azért most de már jó a lenne. side-ot könnyedén elveszíthetjük. A side-ot szerintem azt bukjuk is, és már egy echo kör jönne most ugye, hogyha lenne még több kör, de mivel nem lesz, így egy force lesz értelemszerűen rá fogjuk venni, amit tudunk, de ez nagyon kár érte. Egy magabiztos 3-0-ás kezdés után, ugye még volt ott 6-2 is. Vagy 6-2 is, igen, tehát azért jól álltunk ahhoz képest. Nem tudom, kicsit elkényelmesedett itt a kick, és azért Dust 2, megmondom őszintén, annyira nem dől a kick javára, tehát igen. Handen magára talált, nem tudom, hogy hogyan, de nézem most meg, ő a csapat első. Annyira sok fegje nincs, tehát mindenki gyakorlatilag az összes játékos jó a túloldalon, de mindig ugyanazt követték el, mindig leugrottak ugye a leugroszóvába, és mindig Zent megölték, vagy éppen Flash, aki éppen ott volt. De kellene most ez a force kör, hogy győzelemmel záruljon. Nagyon, nagyon fontos lenne ez most számunkra, hogy ez a kör most itt meglegyen. Ugye ott van megint 3 pisztolyunk, de pisztolya is lehet itt embertől, hát az is igazából egy fegyver. Ha még kis kaliberűnek is számít, még az is egy fegyver, ugye, tehát miért ne? Megint Tabu és Handen. Hát nézzük, ez a kombó, ez mindig jön, és mindig lő is. Hát ez hihetetlen, és mindig embertől elnézést, nem pedig mást. 4-5 ellen már megint ember hátrányban, akik nem tudom, hogy miért nem jött a átfutálás, hát gyakorlatilag 2 embert látott The Farmer, és Novi pedig hallja még a trappokat, és itt vannak még többen, nem tudom, hogy miért nem.
volt ez most jobb, Nófir annyira be van bakol, és ki is jut egy darabból, hogy jutott ki onnan élve? Hát most már sehogy, mert végül fölrobbantották a gránáttal, de hát ott meg kellett volna ki egyből halnia. Ez 2v5 szituáció, 3-as ember hátrány, akiknél 3 fős hátrányból pedig valószínűleg ezt nem tudjuk megnyerni. Tabu itt a kör végét még lezárja szépen egy duplával. 8-7 a Reasonnek így az állás. Nem vagyok most boldog, fogalmazzunk Hát így. de nagyon összeszedte magát egyébként az Overpasshoz képest. Most jelenleg szerver első torony magasan, 38 pontja és 6 MVP a neve mellett. De egyébként Cobblestone-t is nagyon rosszul kezdte, tehát itt is volt, ugye, hát igen, ott amikor 6-2-re mentünk, akkor ha jól emlékszem neki is a statja ilyen 1-6 volt kb, vagy 2-6. Hát azóta megtáltosodott. Config 1 HP-val túlélni, ez hihetetlen. Nem sikerült entriznünk. Nagyon fontos most a pisztolykör, mindennél fontosabb. Zenélkezik oldalban, a CT entry után gyorsan vissza tudott fregálni, és az 1 HP-s config még mindig életben van. Merre kalandozik? Vajon ő jelenleg álerakon van, ahogy a CT-knek a java része egyébként, olyan 4-ből 3 játékos itt van. Most a 7-es számú Tabu az, aki kicsit visszament drop zone irányába. B-re kéne bemennünk, és ezt érezzük is egyébként, hogy ott van egy minimálisabb létszáma a CT-knek, Flash pedig elmegy terelni, és itt meg is tudja ölni Configot, hogyha túléli ezeket a támadásokat, de falon keresztül megölik. Üres a Bélerakó Azonban viszont. Farmer és Zen a két B-védőt gyorsan likvidálta egymás után, és még mindig életben van egyébként az 1 HP-s Configot, jó lenne minél előbb megölni. Nem kell, hogy itt az USP-vel még az egy hiteket bemutassa nekünk. Jó, Yugi megvan, innentől kezdve az a heg meg is öli Configot. Megvan a pisztolyos kör. Hát Zentől megint egy 3-ast láthattunk. 8-8, nagyon kellett ez a kör most a Kiki Sportsnak. Nagyon-nagyon el kell kezdeni visszajönni a játékba, mert ez a pálya még mindig CT orientált. Érkezünk egyébként, közben B hosszú. Tabu az, aki vár ránk. Ő azonban kap egy flash-t, így megvan az entry. Számunkra Deadfox még egyet tud ölni az MP-tel, most Config az, aki ajtóból meg tudta őt ölni. Továbbra is emberelőnyben vagyunk, le is kerül a bomba. Jaj, Mave majdnem megölte saját csapattársát. Leugrós zóna melletti helységben. Hát emberhátrányban vannak, exitelésre próbálnak rámenni, de lehetséges, hogy Flash ezt nem fogja engedni. Így is van, ő is öl 2-t az MP7-tel. Akárcsak Deadfox, Yugi marad a Deagle-lel. 1v4-ben 2 játékosunkkal is végezni, mindig van 73 HP-ja, megöli Zent is. 1v1-ben van Nóféren, Nófér mutasd meg neki, hogy nem tud azért mindenki eszén túljárni, de mindenki eszén túl tud járni. Yugi 4-et lő a Deagle-lel, és végül lehozza az 1v4-et, bár ugye a bombát természetesen nem tudta hatástalanítani, de rengeteg fegyvert elvett tőlünk, és ez jó kis önbizalom bomba volt most Yugi számára. Ajjajajajaj. Azt a mindenit. Az ember is írta Yuginak, hogy nice shot. Fair play szellemében. Ugye hiába hozta le Yugi az 1v4-et, mint mondtam, a kör az neki ettől függetlenül nem lett meg. A bomba robbant, mi ezáltal 800 dollárra több pénzt is kaptunk jutalom bónuszként. És config marad egyébként 1v4-ben, zenéleten Nófér alacsony HP egységgel. Ők jó lenne, hogyha ki tudnák hozni azokat a fegyvereket, MP7-et, illetve azt az AK-t, nem kellene, hogy még több fegyvert elvegyenek tőlünk, mert akkor, ha esetlegesen bukjuk az első fegyveres kört, utána nem igen lenne pénz, amiből gazdálkodni tudunk. Nézzük config pozícióját. Hát itt valószínűleg nem fog találkozni senkivel, legalábbis rövid időn belül. Semmiképpen sem. Ugye mindenki szájton, illetve inkább A felé orientálódunk már, miközben config még mindig inkább B plant felé kacsingat, ugye drop zónában van.
Ezt szerintem most itt hallottuk is, hogy leugrik. No Fear-t mondjuk elcsípheti. De nem teszi ezt meg, és talán le itt valami fegyvert. Nem, csak egy P250-et tud kihozni. 10-8, a kötelező 3 kör tehát az első félidőhez hasonlóan megint csak megvan. Ezáltal egy, ha csak minimális differencia, de ismételten visszaállt, és szerencsére a magyar csapat javára. Kihúzódott közben egyébként a keverőpult kávéja valahogyan, és emiatt nem volt eddig hangom. Én meg így beszél közben, se a streamen nem hallanak, se te nem hallasz, és így nem tudom, hogy mi történt így hirtelen, és gyakorlatilag nem tudom hány kere, de így gyakorlatilag nem volt hangom. Na remélem azért most már van hangom, most már ha van, hallasz. most már igen. biztos, hogy van. Tökéletes. Na folytassd egyébként nyugodtan közben. Na igen, tehát csak annyit akartam igazából itt elemezgetni, hogy milyen setup-pal vágunk neki a körnek, de gyakorlatilag most már mindegy is, mert az AK-kkal megrohamaztuk, Bélerakott Yugi AWP-vel itt gyorsan tudott rotálni, meg is lett neki egy játékos. Hunderre kell nagyon vigyázni, mert már itt van közel szájton, meg is van neki flash, éppen töltött, akkor kellett volna őt megölni, de minden játékosunk be volt flashelve. Jelenleg ember hátrányban kell védekeznünk, sőt ez most már kettős ember hátrányban. A hatástalanítás. Handen hatástalanítja a bombát, muszáj neki a füstöt, muszáj Zennek a füstöt lőnie. Hiába meg a hatástalanító, még mindig ott van és szedi a bombát. Handen hihetetlen, hogy leszedi a bombát. És füstön át még vissza is kapja. 10-9, a kritikus kör nem lett meg, de legalább van pénz fegyverekre a Kick Esports játékosainak. Hát ez egy szoros mérkőzés, ez úgy néz ki, tehát akár 10-10 is lehet, majd most meg így mehetünk szépen fejfej mellett így a dánokkal. Nagyon kár volt ezért a köré most, mint az előzőjén, mert meg is lehetett volna eléggé könnyedén. Sajnálom, hogy végül így alakult. De azért még nincs minden veszve. Még meg lehet ez a kör. Ott egy 10 szekes diffuse ment akkor, ha minden igaz. Igen, nem volt def-kit, 10, igen, én néztem is 10 szekment. Azért is mondom, hogy simán lehetett volna szedni, de nem. Az de baj, nem hallottuk, ezek szerint már nem is hát annyira nagy fesztivál volt ott, tehát ilyen mindenki lőtt mindenkit, hogy szerintem hallani nem lehetett azt, hogy elkezdte szedni a bombát. Meg az is ugye, hogy szerintem nem is bírta volna sehogy megölni, tehát hogy még egyből rálő, akkor is szerintem meg lett volna az hatásanítás. De közéként dupla entry megint B-re, csak Mév ott van a plan mögött, de hát most már Farmer kinyírta őt is, és Zen pedig megint a cserepes növény van rossz helyen, nem először már így ez mindig rossz igen. helyen. Mindig rossz helyen van, tehát nem tudom mit keres ott, de folyamatosan rossz helyen van. 11-9 viszont nyerték buktát, nagyon jókor jött ez a kör, most lehet, hogy dupla, sőt, ez dupla echo. Én azt mondom neked, ez még így jobb, mint hogyha nyertük volna az előbbi. Igen, mert ez most dupla echo, bárhogy is számoljuk, de ez most nem is echooznak, nézd meg. Amint Yugi megvette a Deagle-t, de így biztos, hogy két ilyen körük lesz, ilyen kis pisztolyos körük. Lesz. Tehát az 13-9 a legjobb esetben, hogyha ugye nyerjük ezt a két kört. Már pedig miért ne nyernénk. Hajrá Kick Esports, let's kick them, ugye jöhetne ugye a chatre a kikes mémek, go kick, let's kick them. Gyorsan üssük őket szét. Flash gránátja lehet, hogy legjobbkor robbant föl, pont nem bírt egy Dead Foxot megölni Tabu. Úgyhogy és ember jön ismét a Kick. És ahogy látom... Az összes CT játékos egyébként itt meg akar halni, igen. Inkább azt, hogy az összes meg akar halni, mert mindig bemennek a terroristák elé, nézek most is ott nagyon nem is bújnak el sehova, gyakorlatilag fedezék nélküli területeken halnak meg, és az itt 12-9 az a legjobb volt most számunkra, még a bomba is lekerülhetett volna, de nem. Dead Fox nem bírta már rakni a bombát. És még egy ilyen pisztolyos kör, ahogy mondtam, vagy ahogy mondtuk, ha ezért a köré kapnak majd akkor 2400, tehát abból már akár AWP is lehet, igen, sőt biztos is, hogy lesz. Yuginál mondjuk, hát 5100-ból lehet, hogy nem fogja megvenni az AWP-t. Sőt, hát Glass Cannonba esett le, úgyhogy még az a következő kör lesz egyébként olyan magabiztos full settes vásárlós kör. Tehát akár még azt is megnyerhetjük simán, és hogyha az megvan, akkor az 14-9, és könnyedén matchpontunk lehet. Úgyhogy nagyon jó helyzetben van most ugye a Kick. Szerencsére a Eason nem figyelt annyira a gazdaságára, folyamatosan vették a Deagle-ket, folyamatosan vették itt a gránátokat, és ennek köszönhetően elfogyott a pénzük, és hogyha ez a kör most meg lesz, gyakorlatilag látni is fogjuk, hogy nem lesz egyszerűen pénz AWP-re Yuginak. Ha csak itt most öl 2-t az USP-vel, már pedig ez egy bravúros teljesítmény lenne tőle, és nem hiszem, hogy sikerülhetne közéként, de Farmer is öl itt 2-t, ölhetne 2-t, de végül csak egyet öl. És lehet, hogy Mév szed így össze egy fegyvert, Yugi fragszedés nélkül hullik el, tehát így biztos neki nem lesz VP-je. Az a baj, Mévnek nagyon sok pénze van, tehát Mév majd lehet, hogy fog neki dobni VP-t, sőt biztos is fog neki dobni VP-t, tehát mégis csak lesz ott VP, mert Mévnek van 3000, sőt Tabunak is 3900-a van, mert megnézzük most mindjárt a pénzt, amit megkaptak, tehát elvileg ugye 5100-a lesz Yuginak, igen, meg Handennek is, de van akinek 6000 fölötti összege van.
úgyhogy valószínűleg fog kapni VP-t. Jugi ott is van, már is Tabu dobta neki. Hát végül is így lesz VP, de nézd meg Kiskevóval, az a baj, gránátokat így is tudtak venni, meg alappisztolyokkal, de végül csak meg tudták venni a fegyvereket. Ezért hívják csapatjátéknak ezt a játékot, mert akárhogy is van, ki tudnak segíteni a csapattást. Nézzem, milyen gyors rás közben, offenzív oldalon, olyan agresszív támadás hajt most végre a Kick Esport csapata, hogy köpni nem fog tudni remélhetőleg a Reason csapata. Megint a cselepes növény volt rossz helyen, Deadfox azt kezdte először lőni, fejlővés még egyre nem nagyon van. Deadfox AK-jából, és így végül egyelőre 3-3 elleni szituáció. Zennek 1 HP-ja van, szerencsére nincsen már sebzés okozó gránát a Reason oldalán, de vannak az a baj fegyveres játékosok, és gyakorlatilag No Fear, illetve Flash most két a Reason játékos ellen. Nekker most ennek a körnek lennie, nagyon-nagyon fontos kör ez most, akik számára echozni fog a Reason, ha ezt elbukják, viszont még Tabu ott van, és Flash ellen még lehet esélye. 1-1 megy a hatástalanítás, hatástalanítja a bombát a füstben, le kell szedned, Flash, leszedi Flash, sőt, és az így 15-9. Hú, de fontos kör volt ez most. A 14-9 elnézést, de az a lényeg, hogy most Echo kör fog jönni, és így lesz 15-9, ezt akartam mondani, hogy ha ezt megnyerik, már pedig miért ne nyernénk meg, ezzel matchponthoz fogja jutatni a Reason most a Kick Esports-ot. Hú, de fontos kör volt ez most, és érezte Flash is a nyomást, a magyar kapitány lehozta végül a kört. Nagyon-nagyon fontos kör volt ez most. És te jó, igen, és hogy te is fogalmaztál, most muszáj ilyet ekózniuk. Tézékkel, Five-7-nel, Eagle-ökkel vágnak neki a körnek. Azt a Jugi már szokás szerint, ne. Mi történik? Pillanatokon belül elhullik 3-4 játékosunk is, már csak Flash maradt egyedül, nem is tudom mi történt. Berásoltunk ára. Az Aztec az jó volt, mindenki ám volt. Hát nézd meg, Flash egyedül itt volt, B megölte egyetlen egy B védőt, ugye Tabut, 4-en pedig ott voltak Kán, és a B az milyen jó lett volna, mert egy B védő volt, ugye? Hát csak ugye hány körig mentek B-re? Mert legutóbb, nem tudom, 4 körre csak B-t ostromolják a kikesek, úgyhogy... Hát azért kár, ez így most 14-10, bár pénzünk az bőven lesz, tehát pont Flash az, aki $10,000 feletti pénzmennyiséggel rendelkezik, de ettől függetlenül ugye itt most 6 matchponthoz juthattunk volna, ez nem történt így meg ennek a kiváló Echo körnek köszönhetően, ezt most szépen csinálta a Reason, az az igazság, ezt a 4 emberes Aztec-et. De kár volt ez az előző körért. Na mindegy, legalább van pénzünk, illetve vannak itt fegyverek még akiknél. Igaz AWP-n is megint ezt a B-ostromlással fogunk tehát következni. Ismét elindulunk a 9-es számú játékos Handen van nagyon jó pozícióban az AK-47-esével. Megy a Molotov közben ki a többiekre. Handen jó pozícióban, öl is egyet, és akár még többet is ölhet innen. Sőt 100 HP van, egy Molotov viszont most kiüti onnan a pozíciójába, de még mindig a Handen, és gyakorlatilag flexezés nélkül hullik el az egész Kick csapat. Még egy vásárlós körünk lesz legalább. De már ennek nem nagyon lesz pénze. Dob valaki majd neki valószínűleg egy fegyvert. Van még azért ott sok pénz. AWP-n gondolkoznak, ugye én azt látom, de inkább 5 AK lesz. Így mennyi pénzük maradt? Igen, azért No Fear tudott volna egy AWP-t is venni, de inkább AK-t vett. Megint egy B-ostrom, csak most tudják, hogy hol vannak a CT-k, és lehet erre nem számítanak. Mondjuk a bomba most eléggé más irányba indult el. Megy a hack, viszont a terroristákra szerencsére egy embert nem talált el. Betrappoltak, dobtak néhány gránátot, és aztán visszaforgatnak, ez így jó lehet végül is. Ha a bomba eljut ára, akkor lehet, hogy leugró-szobán keresztül majd ott az ablaknál ki akarnak ugrálni a terroristák. Így van ez a terv, ez a taktika, és ezt is kell véghez vinni most. No, Config van nagyon jó helyen, és Config leszedi Deadfoxot biztosan, és még Farmert is. Na nem már Config, hogy már megint te mented meg a csapatodat. Ez hihetetlen. Mennek be a füstök, szerencsére kizárjuk a CT-ket eléggé gyorsan, viszont Config beugrik oda, vagy akarom mondani, kiugrik Erkigen, és benn van a sarokban, a Molotov mellé ment, Flash kinyírja a planton lévő játékos, majd Config még mindig él, valaki nyírja már ki Configot, mikor hal meg, nagy nehezen megvan No Fear-nek Handen is, úgyhogy ez itt Tabúnak egy 1v2-es szituáció. 19... Az jó heg. És látja, nézd meg No Fear-t. De nem tudta megölni. 19 HP-val, ugye ez a tipikus nem HP-ból ölünk. 3 fészelést összehozott, bár az utolsó az inkább oldalba lövés volt, de előtte te 20 HP-val 2 embert le tudott fészelni, akik full HP egységgel rendelkeztek. Flash-et a No Fear szépen összehozta nekünk a 15. körünket, ami azt jelenti, hogy 4 matchpontunk van. Ne felejtjük, ugye ez már második pálya, tehát ebből a 4-ből egyet is értékesítünk, akkor a legjobb 4 között vagyunk. Ugye akkor itt ezen a mérkőzésen már több map nincs. Ezt most csak azért mondom el, akik esetleg később csatlakoztak be, és lemaradtak volna Overpassról.
De még muszáj rögzítenünk egy tényt, méghozzá pedig azt, hogy Dán ellenfeleknek úgy néz ki nem lesz vége, ugyanis a Kopenhágen volt 1-0 vezet a Penta ellen, tehát lehet, hogy ma ilyen Dán vérfürdőt fogunk itt rendezni. Tehát kezdtük a Dignitas-szal, most folytatjuk mindjárt lehet a Reasonnel, és aztán lehet, hogy jön majd a Kopenhagen Wolves csapata. Ugye, akik egyébként norvégok, de maga a szervezet ugye Dán, tehát lehet, hogy norvég zászló lesz igazából, mint a csapat, azt hiszem az norvég, csak a szervezet a Dán. Na mindegy. Igen, jól mondod. Na mindegy, Hát legalább... Rubinoék, az egykori London konspiráció. Hát igen, a London Conspiracy lesz majd az ellenfél. Na de 4-4-el nagyon-nagyon fontos kör, a 30. körig nem kéne azért elmennünk, itt a 27-be is befejezhetnénk már ezt a mérkőzést. 56 HP, no fear, ő egyik leggyengébb láncszemünk most így HP szempontjából, de Dead Fox a halott róka érkezik. Állarakó irányába Configgal találkozik. Hát Config tényleg a rókagyilkosunk, vagy nem tudom, de mindig öli meg szegény Dead Foxot, és egyszerűen nem tud egyszerűen mit tenni ellene. De Farmer micsoda pontatlanság volt ez itt most, nagyon Raptor kéz, nagyon remeg már, hát azért tényleg match pont, ha ezt megnyerik, akkor, ha ezt lehozzák ezt a 2v2 szituációt, akkor jöhet a várakozás a következő ellenfélre, és az elődöntőbe lehetnénk, de még nem most lesz ez a pillanat. Még nem most, Config még mindig néz meg, egyszerűen tartja a csapatát itt. Játékban tartja, az előbb is egyébként ő volt az, aki 3-at ölt, most megint 2-t. Tudom, hogy mikor lesz már neki elég a fregelésből, de ahhoz képest egyébként 17 fregje van. Tényleg igen, úgy látszik, hogy minden, mondani, hogy úgy látszik, minden körben egyébként ő lenne. Igen, minden kör, mintha ő fregelne csak a legfontosabbakat látjuk, ugye, tehát amikor ilyen 2v2 klácson és mind a kettőt öli, vagy éppen 1v5-ben van és 3-at megöl, csak ilyeneket látunk egyébként, és én úgy gondolom, mintha egyébként ő minden fregbe, vagy minden körbe ő fregelne csak, de nem, vannak neki csapattársai is, csak valamiért az ilyen pontos szituációkat neki adják. A nehéz feladatokat valahogyan egyszerűen ő tudja lehozni, de 15-12-nél 28. körben megint itt az esély a Tech 9-es körből egy jó gazdasági kárt okozni, mert hogyha elvennénk már egy 3 fegyvert, akkor már azt mondanám, hogy famacokat kell majd a következőkkel venni a Reasonnek, és akkor az azért mégiscsak azért jó érzés, hogyha tudod, hogy az ellenfélnek csak gyengébb kaliberű fegyverekre volt pénze. Dead Fox előrással, Tech 9-essel, sajnos fragszerés nélkül még egyel a Kikiszposz. Megvan az első fragünk, Dead Fox a Tech 9-essel, még lehet ebből több is, de még tartja a pozíciót, és Handen is közben nyírja ki a terroristákat. The Farmer jó pozícióban, megy hátulról, de nem tud senkit leszedni, Nófi pedig frontálisan. The Farmernek kéne most tényleg ölnie, de nem tud, Nófi egyedül most így 1v2-ben. 8 HP-val ment rá a sebzés okozó gránát is, de nem találta el szerencsére, viszont jön már oldalról közben a 8-as számú játékos, és meg is fogja őt ölni. Mélyév nagyon közel ment, és így 15-13. Hát csak nem lesz már ebből overtime azért, srácok, azért valahogyan ezt egy kör már csak, és lesz legalább még egy mérkőzésünk a Kopenhagen Wolves ellen nagy valószínűsége, de lehet még lesz ugye Penta is. Azért még itt nem adja olyan könnyen fel ezt a Reason, azért mégiscsak egy major kvalifikációról van szó, aki esetleg most csatlakozik be, ugye a játékban nincs kiírva, ez a Dreamhack Kolozsvári Major versenyének ugye az első kvalifikációs versenye, ugye annak is már zárt szakasza, ugye 512 férőhely volt, ebből kb. 350-en jelentkeztek, és ez a tegnapi nap volt, a 8 BO1-es mérkőzés után itt vagyunk most a BO3-as szakaszban, annak is nyilván a második szakaszában, ugye a negyeddöntőkben járunk. 8 meghívott csapattal egészült ki a top 8. Ott találkoztunk a Dignitas-szal, nagyon könnyedén átjutottunk a dánokon, és most pedig itt van a másik dán csapat, a Reason. Velük már kicsit meggyűlik a bajunk, de overpass után itt Cobblestone-on is matchpoint szituációnál járunk már. Flash Handennel kezd itt a sort a 29. körben. 4v3 szituáció, tehát emberelőnyben vagyunk ismételten. 44 másodpercünk még van is, hogy eldöntsük, hogy hova megyünk. Azért még nincs ez a kör veszve, még nem vesztettük el ezt a kört. Simán megnyerhetjük most ezzel az egész meccset, és akkor, de csak is akkor kezdhetünk el készülni a következő mérkőzésre. Hogy már említettem, az valószínűleg a Kopenhagen Wolves ellen lesz, tehát lehet, hogy a saját pályájukat nyerték meg, úgyhogy még azért a Penta is ott közeszólhat. De a lényeg. 20 másodperc van hátra, és megvan még egy entry flag Bélerakon. 2v4 szituáció, 1v4 immáron a helyzet. Farmel a legfontosabb pillanatban tud duplázni, miközben be is laggol a GoTV, és végül Flash megöli Configot. 16-13 a második pálya, és így meg lesz ez a